Szeretettel köszöntelek. Szerinted mi a nehezebb? Leszokni valamiről, vagy egy új szokást kialakítani? Látszólag hajszálnyi a különbség, de azért van. Ha te arra szavazol, hogy egy új szokást kialakítanál, és ezt könnyebbnek tartod, és előrevívőbbnek, akkor van egy nagyon jó hírem számodra. A belső utad 10 gyémántja éppen ezt segíti neked. Ez az a segítség, amikor nem akarsz még kibújni így a csigaházakból, viszont már befogadó vagy, és szeretnéd ezeket a lehetőségeket alaposan megvizsgálni. Jó? És akkor ezt el tudod érni a weblapomon, a videó alatt is belinkelem, és számos más helyen meg fogod találni. Ha más nem, akkor vedd elő a ceruzádat, és ír nekem egy SMS-t, vagy egy üzenetet. Várlak szeretettel, a belső utat 10 gyémántja a tiéd. Szia!